Sziasztok! Ezennel a verhetetlen hardverek rovatunknak egy újabb részével jelentkezünk. Egy unboxing videóról van szó, egy notebook unboxingról. 3 éve kezdődött az AISKE Akadémia, amikor feleségemmel, Katival megálmodtuk az egészet és megalapítottuk. És hát igen, 3 szép év telt el, rengeteg minden történt, rengeteg emberrel dolgoztunk együtt. Sok végzősünk is volt, aktuálisan is sok csoportunk fut, és ugyanígy tervezzük a folytatást is. És szerettem volna Katinak kedveskedni egy aprósággal, igazából egy munkaeszközzel, mert hogy lényegében nagyon sokat ülünk azért gép előtt, legtöbb dolgot azt számítógépen kell elvégeznünk. Szórakozásunkhoz is leginkább ez járul hozzá, amikor filmeket, sorozatokat nézünk, úgyhogy egy számítógépre esett a választásom, illetve egy számítógépre és hozzá egy női táskára. És ezt kifejezetten szerettem volna figyelembe venni azt is, nem csak a technikai paramétereit, meg a specifikációját a gépnek, az természetes, azt mindig is szoktam figyelni, hanem itt a megjelenésre is szerettem volna hangsúlyt fordítani, hogy ez tényleg egy ilyen elegáns üzleti megjelenésű notebook legyen. Úgyhogy az Asus ZenBookra esett a választásom. Ez már egy jó pár éve kint van ez a sorozat a piacon. Azt először is szeretném leszögezni, hogy ez nem egy szponzorált videó, tehát semmilyen kapcsolatom nincsen se az Asusszal, se más termékkel, amit esetleg így bemutatok. Pusztán a paraméterek és kinézet alapján választottam, és erről is mesélni fogok pontosan, hogy miket is tartalmaz, de nézzük is meg, hogy néz ki ez a gép akkor. Most érkezett meg igazából nemrég, és gondoltam, hogy ezt akkor videóra veszem. Így néz ki maga a doboz. In search of incredible. Ez csak a garanciajegy. Itt valami el van rejtve a tetejében. Aha. Ez egy top hozzá. Aha. Ez egy 14 colos gép, tehát ez egy ilyen kisebb méretű, nem a szokásos 15,6 colos. Igen, ez egy ilyen kis jó pofatok, amiben belefér majd a gép. Aha, belülről ki van párnázva. Jó pofa. És itt van maga a gép. Milyen kis aranyos. Amikor olvastam a specifikációt, akkor 1,25 kg-ot írtak, és tényleg meglehetősen könnyű kis gép. Még be van ez is csomagolva, de tartozékokat ezt egy picit félre rakom. Valahogy be van ez is csomagolva, itt egy ilyen kis borítékszerű csomagolásban. Igazából, nagyon aranyos. Milyen kis könnyed, és ilyen fényes felületű, fémes felülete van ezzel a aranyozott színnel. Hát igen, ez leginkább, én azt gondolom, hogy ez egy nőies notebook. Leginkább ugye a fekete, meg hát a szürke színek szoktak inkább így dominálni a notebook piacon. Esetleg a fehér, ez pedig egy ilyen szürkés, aranyozott bevonattal. Alapvetően Windows Home van rajta. Ezt majd szeretném lecserélni egy Windows Professionalra, hogy mindegyik lehetőségét az operációs rendszernek azt ki tudjuk aknázni. Úgy tűnik, hogy itt van a töltője. Van mellette egy normál méretű HDMI port, ha jól látom. USB 3-as port, illetve ez az USB Type-C típusú port. A másik oldalon ott is van egy USB-s port, egy kártyaolvasó és egy mikrofon és fejhallgató port. Hátul pedig csak az ilyen szellőző nyílások. Na de hogy is néz ki ez belülről? Aha. Na, végre egy olyan notebook, ahol nem kell izommal letámasztani az alját, hogy kinyissa az ember, hanem ez kinyitható úgy a teteje, hogy nem kell megtámasztani az alját. És amikor kinyitom, akkor úgy látom, hogy megemelkedik egy picit az asztalról, hogy a szellőző nyílások alul kinyíljanak. Nagyon ötletes.
Kicsit kényelmesebb talán a kéznek is, hogyha egy picit megvan, egy pár fokos szögben megemeli az egészet. És még ennek az a különlegessége igazából, hogy itt, ahol a touchpad szokott lenni, itt ezen egy ilyen screenpad nevű dolog van, ami egy ilyen érintő kijelző, ami programozható is, és egyéb funkciókat is tud. Touchpadként is használható, de azt hiszem, mivel numpad az nincsen rajta külön, itt lehet számokat beírni, illetve ilyen alkalmazások közötti váltás és ilyen funkciókat tud. A specifikációt tekintve egy Core i7 processzor van benne, 10. generációs, ez a legújabb. Kati sokat szokott videót vágni, és ahhoz azért az elsődleges az, hogy legyen benne egy jó processzor. Akkor Harman Kardon nevű hangrendszerrel van felszerelve, és itt az alján vannak a hangszórok, a sztereó hangszórok. Igen, és ugye 14 colos az egész, tehát az képméretnek az átmérője az 14 colos. Itt fönt van a kamera. Az ilyen konferencia megbeszéléseken az előző gépen egy picit gond volt az, hogy az egy ilyen gamer laptop volt, aminek az alján volt egy webkamera, és amikor gépeltünk, egyrészt ilyen hatalmasan látszottak az ujjaink, és kicsit furcsa volt ez a szög, amikor alulról vesz fel minket a kamera. Szóval ezen a webkamera az már itt fönt került kialakításra. Ó, nagyon kis esztétikus. Igazából a gyári specifikációhoz képest egy módosítást kértem. Ez eredetileg 512 GB-os SSD-vel érkezett volna. Én kértem, hogy legyen benne azért 1 TB-os, ugyanis elég sok videóanyagunk keletkezik, és ezeket egy ilyen felhőtárhelyen tároljuk, összesen ott is nagyjából 1 TB-nyi adatunk van, és ezt szerettem volna, hogyha mind ráfér erre a gépre is. Jó, na, nagyon kis pofás. És arra gondoltam még, hogy hát egy táskával is megajándékoznám Katit. Ez kifejezetten egy ilyen női notebook táska. Van benne, igazából ezt szerintem először is kiemelem belőle, van egy külön ilyen notebook hordozó része, ez. És ebben egy ilyen kis tépőzárral, az ilyen kisebb notebookoknak is jó, és maximum 14-es méretűeknek, ezt ide be lehet rakni. És ebbe a táskámban, így a közepébe igazából lehet rögzíteni is. És ez a táska, ez rendelkezik ilyen oldalsó zsebekkel is, ahova lehet okos telefont rakni, tollakat, kulcsot, névjegykártya, ilyesmi. És amúgy én azt gondolom, hogy ebbe bőven elférnek az ilyen egyéb A4-es méretű iratok, stb., ami így jól jön. Van nem csak kézben hordozható, hanem várra akasztható is, úgyhogy nagyon szimpatikusnak tűnik ez is, remélem, hogy tetszeni fog neki. Úgy gondolom, hogy ezek a paraméterek, amikkel ez a gép rendelkezik, ez megfelelő a videóvágásra is, hogyha esetenként esetleg játszana rajta Kati, szerintem azt is el fogja bírni. Egy MX250-es videókártya van benne, ami egy ilyen középkategóriásnak mondható, mondjuk ilyen notebookok esetén. Nyilván a legújabb 3D játékokat nem fogja vinni, de Kati nem is szokott ilyenekkel játszani. A videórenderelés közben azt gondolom, hogy ha egy picit erősebb, nem egy ilyen teljesen belépő kategóriás videókártya van benne, hanem egy olyan, mint ebben, az már elégséges lehet. 16 GB memória van amúgy benne, ugye Intel Core i7-es processzor, 10. generációs, és ami speciális tényleg ez egy ultrabook, igazából egy ilyen extra könnyű, tényleg 1,25 kg összesen, és nagyon kis esztétikus, egyébként nekem abszolút elnyerte így a tetszésemet. Írjátok meg ti is a véleményeteket, hogy mit gondoltok erről. Szerintetek tetszeni fog-e Katinak? Segíteni fogja ezt a munkát? Esetleg ti is ismeritek ezt a ZenBook sorozatot, és használjátok-e? Mi a tapasztalatotok? Kíváncsi vagyok a visszajelzésetekre, úgyhogy írjátok meg a videó alatt kommentben. A verhetetlen hardverek legújabb részét hallhattátok. További szép napot nektek, sziasztok!